Hey, szia! Üdv az IKEA-ban! Ma megismerheted az okos tárolás titkait. Mi mindent fogunk látni? Különböző tároló megoldásokat mutatunk be a konyhába, a gardróbba és a fürdőszobába, és egy érdekes választást az ékszereid számára is. Egy fiókos magas szekrény tökéletes az élelmiszerek tárolására. Az üvegedényekben jól látszik, mit rejtenek. A kihúzott fiókokban a leghátul megbújó dolgokat is könnyen eléred. A só és borsszórót, az ízesítőket tartsd praktikus füles tárolóban, így étkezéskor könnyen az asztalra teheted, majd el is pakolhatod. A tágas fiók alján a csúszásgátló fiókvédőnek köszönhetően minden a helyén marad. Fölötte a kisebb fiók bambusz evőeszköztartójában is könnyen rendet tarthatsz. A szelektív hulladékgyűjtést a fiókba rejtett praktikus tárolók segítik. A különböző színekkel jelölt tárolókban minden hulladék a megfelelő helyre kerül. A fali tároló helyet szabadít fel a munkalapon, mégis minden kéznél és szem előtt lesz. Itt elfér a tableted a receptekkel, és egy hangszóró is. Itt a nagyobb fiók egy kisebbet is rejt, ahol jut hely az evőeszközöknek, vagy akár a fedőknek. A LED szalag pedig mindenre fényt derít. A világítás a gardróbodban is jól jön. A fiókokban jut hely a pólóknak, a fehérneműknek és a kisebb kiegészítőknek. A fiókokat kisebb dobozokkal is kiegészítheted. Felettük pedig válfára lógatva jól elférnek a rövid és hosszabb holmik is. A következő szezon ruháit tartsd zárható tárolókban. Egy kihúzható betétben pedig otthonra lelnek az ékszereid is. A fürdőszobában is sok apró holminak kell helyet találnod. Egy doboz belső elosztóval praktikus tároló a sminkek, ékszerek és kozmetikumok számára. A svédek rajonganak a kezeletlen fáért és a letisztult formákért. Mindkét darab jó ötlet az ékszerek tárolására. Te is kipróbálod? Hey do! Viszlát legközelebb! IKEA.